az első nagyobb ponty. Egy gyönyörű szép ponty lesz, ha sikerül kiszedni. Csak beérett a ribéces etetőanyag, tájfűszeres, és a Weisshoff kekszes wafters. Egyébként, hogy egy kicsit beszéljek a szelszerelésről is, amivel horgászok, ezek a Shimano-nak az újabbi Aero X1 féderbotjai, 366-os változatban, 100 g-os dobósúllyal, nagyon jó féderbotok, főleg az ilyen közepes távú horgászathoz. Ezen a boton egy Daiwa Black Widow 5500-as nyeletőfékes orsó van, ami nagyon szuperül van kiegyensúlyozva ezzel a bottal. Egy 50 g-os metódkosár, nagyon szépen dolgozik a bot fárasztásnál. Egy tökéletes választás úgy egy versenyző horgásznak, mint egy hobbi horgásznak, és főleg, hogy nagyon jó elérhető áron van. Kíváncsi leszünk, milyen pont van a horgon, de elég komódosan jön, hogy nem egy kicsi pontról beszélünk, szerintem. Ha sikerül kivenni, ez egy szép hal lesz. Egyébként nagyon jók a csalik, a waftersek, nagyon jó kiegyensúlyozzák a horognál. Ennek a színnek se nagyon tudnak a pontyok ellenállni, ennek a fluor színnek. Reméljük sikerül megszákolni, mert a végén eléggé nagy erőben vannak a pontyok. Ami azt jelenti, hogy az ilyen 10-12-es pontyokat jó 20 perces, fél órás választás után sikerül úgymond szákba terelni valami nehezen. Ez viszont nagyon szép pont lesz. Akadó az hál' Istennek szerintem előttünk nincsen. Úgyhogy ez nem fog bezavarni a fárasztásba. Nem is kellett sok idő, beérjen az etetés, már jött onnan egy szép szárász is. Most hál' Istennek sikerült egy szebb pontnak is bekacsintani nálunk. Nagyon erőteljes illata van ennek a tájfűszeres kajának, ami szerintem nagyon jól fog működni úgy hideg víz, úgy meleg vízű vízben is. Jó, még nagyon messze van. Ez egy nagyon-nagyon szép pont lesz. Már lassan közeledik, még azért elég nagy távolságra van. Nyilván a fél távot megtettük vele. Egyébként ezek
ezeket a bridbase csalikat megtaláljátok fent a bridbase.hu-n, meg lehet őket rendelni. Nagyon-nagyon jó árba, 990 forint bármi, megkezdve tigris magyarótól, kisebb méretű, XL-es, nagyobb méretű, vagy közepes méretűbe, több színbe, több ízesítésbe. Wafterszeket tud szintén 8x12-es méretbe, bármibe. Nagyon sok ízbe. Pop-upokat tud szintén. Vannak a bridbase-nek nagyon jó likvidei, amivel egy kicsit fel tudjuk turgózni az etető anyagunkat, vagy a magmixünket. Pelletboxai. Peletet azért nem hoztam ide magammal, mivel a sok törpeharcsa miatt a pelet nagyon bevonza őket. De a korábbi videóban mondtam, hogy voltunk horgászversenyen, ott nagyon jól működtek. Csak a szélsőséges idő miatt eléggé nehezen tudtunk haladni a halakkal. De viszont ott is bevonzott a pontyokat, csak már verseny vége előtt, ide megtaláltuk azt a helyet, ahol működhet is ez a peca. Egyébként amilyen etetőanyagot meg lehet találni ízesítésbe, azok megvannak pelletboxba is. Pelletboxok is nagyon könnyen összeállíthatók. Ugyanúgy likviddel van felszerelve, ráönteni a likvidet, és már rögtön pár perc után lehet is horgászni velük. Amit kiemelnék, amit nagyon jó csali tőlük, ez a gumikukorica, ami annyira lágy és puha, hogy nagyon jól visszaadja az életső hatást, abból is több ízben van. Még nem sikerült annyira kipróbálni, de viszont a következő videókban többfajta csalit is majd meg fogok nektek mutatni, meg a pelletboxokat is, több ízben is, vagy versenyeken. A következő versenyünk az 18-a és 19-én lesz. Nagyon kíváncsiak leszünk, két olyan horgásztóra megyünk, ahol nincsenek törpeharcsák, úgyhogy bevetésre fogjuk fogni a pelletboxokat, remélve, hogy jó helyezést fogunk elérni. Amire nem sikerült nektek videót csinálni, utóbbi 2 versenyen nagyon jó helyezést tudtam elérni itt Zalavégen. Ezen a tó 1 szektor 1-et tudtam horgászni, és a Zalavégi Sporthorgász tavon a versenypályán, ami egyébként 3 éve pihentetik, nem voltak rajta rendezve horgászversenyek. Leültünk 26 horgász ítéletidőben 35 km/h szélbe, hogy megpróbáljuk a lehetetlen. Hát lehetetlen is volt, mivel az összes horgász közül nekem sikerült fogni egy 4,5 kilós amúrt, amivel tó 1 szektor 1 lettem, és a legnagyobb haldíját is elhoztam. Ezt mutatja, hogy a csalik bridbase-től nagyon-nagyon jól tudnak működni. Már közel járunk a ponttal is, lassan meg fogjuk pillantani, mit sikerült ezek a csodálatos csalival forogra ejteni. Egyébként biztos, hogy nagyon szép hal lesz. Kíváncsian várjuk, hogy feldobja a fejét. Igen, úgy, ahogy számítottuk. Gyönyörű, szép. Nagyon-nagyon jó erőben vannak. Hallod? 9 perc.
Gyönyörű szép ponty. Hatalmas erő van bennük. Ne adja könnyen magát. Gyönyörű szép köves. Nagyon szépen dolgozik a bot, sokat nem kér fékből se, mert felveszi a halnak a kirohanásait. Ha minden jó megy, akkor egy pár perc múlva ez már a miénk lesz. Persze a feleségem segítségét fogom igénybe venni, hogy biztosan meg tudjam nektek mutatni ezt a szép halat. Várjál, hozzak neki vizet. Látszik is. Jól látszik a Brit Bass-nek a keks vajsabb kekszes waftersze, amit ez a csodás ponty megkívánt. Gyönyörű szép. Itt van a szerelés, egyébként a rövid monofil zsinórból kötött horogelőke, egy 10-es horoggal felszerelve, 50 g-os metódkosár. Ez jött be neki. Már is mutatom. Látták ezt a gyönyörűséget. Brit Bass salik ereje.